Happy New Year. Happy New Year. Nem, mesél. Ja. És vesztek. Ez az, nyomjad, Buti! Te vagy a király! A sí, újból. Még egyszer! Mi volt? És Happy New Year. Ne siess, Peti. Peti, Még egyszer. kezdjük előről. Most még ne indítsad. De már megy, nyomjad! Figyelj ide. Facebook gyanús! Facebook gyanús! Nyomjad, te csak nyomjad! Ne siess. Melyik az Ivon! Peti, kurva jel, ez nem jó. Bundikám, legyél már komoly, nyomjad! Ne foglalkozz a Petivel, nyomjad! Na! Hagyd már Petit! Bundi! Hagyd el a házat, ez mit? Bundi! Várjál, apámat nem találom, azt is elfelejtettem, hogy tudtam, Bundi! pedig az nem... Zárd ki magadból mindenkit, Jó, oké, nyomjad! oké. Légy önmagad! Tessék, Légy önmagad, nyomjad! Ivon! És... Mi? Várjál, faszomba, figyelj. Peti! Várjál, kapcsolj le! Nem, nyomjad, Várjál, Bundi! begyakorlom és utána... Na, nyomjad, nem, kezdjük el! Na. És Happy New Year! Na nyomjad, Bundikám, nincs vég! Na figyelj ide! Bundi, most komolyan, kezd előről, most most figyelj akkor! snit! Figyelj, Peti, légy szíves, csöndben! Felvétel, indul! Fogtam egy szúnyogót, nagyobb volt egy lónál. Kisütöttem a zsírját, több volt egy akónál. Aki ezt elhiszi, megbassza az anyját. Aki ezt elhiszi, megbassza. Hadd kérem egy pillanatra? Na! És Péter! Szép Péter! Közben! Ennyi. Igen? Momentum. Na?